Sziasztok! Most pedig pár szuper intenzív kardió gyakorlatot szeretnék nektek bemutatni, amelyet állandóan alkalmazok a saját edzéseimen, az aerobik órákon és a személyi edzés órákon is, persze nem ezekkel a súlyzókkal. Nekem most 2,5 kilós lábsúlyom van és egy 5 kilós zsákom. Ha neked nincs, nem számít, csak alaposan melegíts be, bátran végezheted nélkülük is. Terpezbe jövünk, gugolásos terpezbe, folyamatosan fogunk szökkenni föl, amilyen magasra megy. Ilyen engedjük. Tizenöt mehet belőle. Pillanatot szusszanunk. Következő. Előre-hátra fogunk szökkenni, amilyen mélyen tudod, engedd le. Lábsúlyzók lehúznak alaposan. Ebből is mehet 15, lazíts ki a combod. Most derék következik, hogy megpihenjen a comb. Folyamatosan fogunk kifordulni, ellentétes oldalra a súlyzó, a zsák. Derékból fordulj. Oké, 20 mehet. Fújj ki magad, szükség lesz rá. Ezek a kardió gyakorlatok szuper intenzívek, de nagyon hatásosak. Fújj ki magad. Következő, szintén comb. Szét-össze fogunk szökkenni. Amikor szét, akkor lejjebb. Amikor össze, akkor picit följebb jössz. Jól told ki a popsit. Engedd. Rendben, 15 mehet. És még egy gyakorlat vár rád. Nem számít, ha nincs itt egy zsák, csak simán fog szökkenni oldalra. Én átugrom a zsákot, és fogom húzni a lábsúlyokat, bokákat föl. Szusztam rá. Közé csökkenhetsz. Próbáld húzni a térdet. Rendben. 15 mehet belőle. Ezeket a gyakorlatokat, ha lábsúly és zsák nélkül fogod csinálni, akkor is garantálom, hogy elég fárasztó, megerőltető és hatásos. Gyakorlatokat 3, 4, esetleg 5 körben végezheted, edzettségi szinttől függően. Egészségedre, sziasztok!